Az ország legnagyobb és legnívósabb strandfoci tornájává nőtte ki magát a Sóstó Gyógyfürdők Nyíregyházi Sportcentrum strandfoci torna. A Fátum Property kupáért zajló négy napos küzdelemre idén 4 megye 17 településéről 40 férfi és 4 női együttes érkezett. Óriási javulás mutatkozik évről évre az ide érkező csapatok játékába. Hát nagyon nagy közönség sikert arattak, hiszen körülbelül egy olyan 4-5 ezer ember látta a 4 nap alatt ezeket a mérkőzéseket. Volt olyan, hogy többen voltak, mint egy komolyabb NB2-es mérkőzésen, hiszen nem lehetett a pálya szélén megállni, annyi sokan jöttek le. A jó idő is közre játszott ebbe, de viszont odavarázsolták a nézőket, és ott ragasztották a pálya szélén a kitűnő mérkőzések, az ollózások, hatalmas kapus bravúrok. A torna nem csak a sport szempontjából jelentős, hanem a város turizmusát is erősíti. Megkaptuk a biztatást dr. Podrovics Roland vezérigazgató úrtól, a Sóstó Gyógyfürdő ZRT részéről, hogy igenis lesz 8. strandfoci fesztivál is, hiszen nagy közönséget varázsol ez ide, hiszen részünkről legalább 6000 embert hoztunk be itt a 4 nap alatt. Maguk a játékosok is, és a velük érkező szurkolók, és hát ugye több csapat itt töltötte a szabadságát is, már egy héttel ezelőtt megérkeztek a tornára, sőt vannak olyanok, akik még maradnak is. A tornán a nőknél a Nyírségen ezt végzett az élen. A férfiaknál a döntőben két korábbi győztes csapott össze, a Bohemians FC és a Real Tate Kft. Mérkőzésén, és végül címvédés történt, hiszen a Real Tate 2-0 sikerével idén is elhódította a Fátum Property kupát.